Fodrászat, kozmetika, manikűr, pedikűr, speciális arc- és testkezelések vannak ebben a szalonban. Ez egy férfi kozmetikai szalon, de ezeket a szolgáltatásokat általában a férfiak kevésbé használják, legalábbis csak egyiket a sok közül. De melyiket szoktad használni? Hát én igazán nagyon szeretem a masszázsokat, de legfőképpen az arcmasszázsokat. Nagyon jó frissé teszi az embernek a bőrét, és egy kicsit felfrissíti szó szerint, mint a neve is, hogy frissítő masszázs. A mai trendek lassan megkövetelik azt, hogy a férfiak is megfelelő igénnyel álljanak ahhoz, hogy igenis jól nézzenek ki, hogy ne csak a nők legyenek mindig frissek, üdik és kívánatosak, hanem a férfiak is, és azt gondolom, hogy erre nagyon jó helyszín egy férfi kozmetikai szalon, például ahol most vagyunk. Kenegetem krémmel a bőrömet, mondjuk ránctalanítót, meg ilyeneket nem használtam még, de lehet, hogy eljön az ideje annak is. Masszírozás előtt alaposan elő kell készíteni a bőrt, szükséges a radírozás bőrtípusnak megfelelően, majd ezután használják a masszírozó krémeket. A férfiak imádják, hogyha kényeztetik, mégis ritkán járnak el kozmetikába. Most itt van egy híres sztár, itt fekszik, felismerhetetlen állapotban, pedig ő bebe, már egy algáskezelést kapott. Te milyen időközönként jársz kozmetikába? Hát megmondom őszintén, hogy nagyon régen nem voltam már kozmetikusnál, egyrészt az időszűke miatt, másrészt pedig nem tudom. A férfiak egyébként egy kicsit, ha lehet úgy mondani, szégyellősek, vagy talán cikinek tartják. Olyan érzés lehet, mint amikor egy 4-5 réteget lehúznak az ember arcáról, és tehát eddig csak az orromon és a számon vettem levegőt, most úgy érzem, mint a bőrömön keresztül, tehát mint a bőrlégzés az újra beindult volna, ami eddig nem. Egyébként hát nem vagyok büszke rá, de dohányzom, és mint olyan ugye a dohányzás azért elég a bőrt, az megviseli, és olyan, mint ez a réteg is lekerült volna a fejemről. A legfontosabb az a nagyon intenzív arc tisztítás, illetőleg azoknak az elhalt hámsejteknek a bőrfelületről eltávolítása, ami megakadályozza például, hogy a pórusok megfelelően szellőzzenek, a bőr lélegezzen. A dohányosoknál ugye óhatatlan, hogy van egy kis elszíneződés, plusz nem csak a dohány füst maga, de hát az utca kipufogó gázok is nagyon rossz hatással vannak az arcbőrre is, de mondhatnám, hogy a hajra meg a fejbőrre is. Mik a tapasztalatok, a férfiak mennyire veszik igényben külön a férfi kozmetikai szalont? Hát egyre jobban ennek örülünk, hiszen ez egy igény, és nem csak arra kell adni egy férfinak, hogy az öltözéke, a ruházata rendben legyen, hanem értelemszerűen a külsőnek is meg kell felelnie azoknak a mai kor elvárásainak, amivel egy férfi kimegy az utcára, vagy közösségbe, akár a munkahelyére, akár párkapcsolatok terén. Szereted, hogyha masszírozni? Megmondom őszintén, hogy fel tud frissíteni, tehát az embert fel tudja frissíteni. Nagyon sokáig, ha lehet, hogy mondani, masszíroztuk egymást a vízben, mármint ez egy kicsit félreérthető, de nagyon sokáig vízilabdáztam, és ugye ez köztudat, hogy vízilabdázom, folyamatosan masszírozzák egymást, de hát most egy kicsit akkor lesz egy nosztalgikus érzés. Milyen masszázs lesz, mert hogy sokféle van? Hát nagyon sokféle van, nem tudom, de majd megkérdezzük a főnök urat, hogy mit adjuk. A svéd masszázs, most bentről sutyorok, a svéd masszázs. A kedvenc az a mézes masszázs, ami nem csak egy frissítő, üdítő masszázs, hanem a salakanyagok eltávolításában nagyon komoly szerepe van, és ez egy lényeges dolog. Tehát ma már a masszázs túl a komfortérzet javításán bizony a lerakódott szervekben lerakódott a test különböző részein felhalmozódott salakanyagok eltávolítását is célozza.
pontosan ilyen frizurát akartam, és meg is dicsértem, és nagyon aprólékosan, nagyon finoman, nagyon tudatosan vágta a hajamat, úgyhogy nagyon örülök neki, és nagyon jók voltak ezek a zselék, vagy nem is zselék, hanem ezek a krémek, amit rákent, olyan jó érzés volt az egész, meg hogy jó a hajamnak a tapintása, nem is nagyon éreztem régen ilyet. Minden olyan vendégünk, aki a szalon szolgáltatásait igénybe veszi, a mellettünk található csokoládézó, kávézóban, de nagyon finom kávé különlegességre vendégünk.